Hoppala, csika! Itt egy LPS Rajcsi! És ebben a videóban, hát semmi másnak nem csinálni, mint LPS-ket rendeltem külföld, azt hiszem. Ezek szerint akkor az anyukám kijavított magyar oldalakról rendelt figurákat fogok nektek bemutatni, szóval kezdjük! Különben a figurákat az elsőt Instagramról rendeltem, hát nemrég tudtam meg úgy mondva, hogy vannak ilyen magán eladó profilszerűségek, jaj, ahol tudok venni használt kis picurkákat. Szóval mutatom is az elsőket, amiből azt hiszem 5 darab van, ugye? Igen, 5 darabot rendeltem. De mindent elfelejtesz? Nem kérdeztem a véleményet, szóval akkor 5 darab figurát fogok nektek bemutatni. Yay! Az első figura pedig ez, a kis cukorfalat, akit azért rendeltem, mert lesz egy teknős állat, ilyen vízi állatos sorozatom, és őt lesz az egyik főszereplő, szóval jaj, nagyon örülök, hogy be tudtam szerezni, tudok pár közelít róla, és eredetileg tűnik, szóval jó hasznát tudom majd venni. Szóval igen, ez a kis cuki figura volt. Meg tud állni. Oh my god, nem lesz olyan, mint a többi talán. A következő pedig ez a hörcsög, amit végképp azért rendeltem, mert nagyon aranyos figura, és különben nem az álom LPS-em, de nagyon örülök, hogy be tudtam szerezni. A következő, úristen, erre nagyon régóta vágytam. Ez egy ilyen kis, nagyon aranyos kis cuki pillangó figura, akit végképp azért rendeltem, mert neki talán szerepet is tudok szállni a Fairies-ben, amit nem ezen a csatornán lesz megtekinthető, hanem máshol. Szóval igen. Az utolsó figura, utolsó előtti, bocsánat, az egy pelikán. Egy lány pelikán, amely rózsaszín neki. Messzi pelikán, és eddig mind a 3 eredeti. Szóval van az a messzi pelikán, aki nagyon aranyos. Talán mindjárt mutatom, de ti nem látjátok kamerán keresztül, de van rajta egy-két festési hiba rajta, vagy egy kis megviselés, de ezzel nincs semmi baj. Attól függetlenül gyönyörű szép állapotban van, szóval örülök neki. Oh my god. Utolsó pedig nem más, mint ő. Oh, neked mit történt a csórinyakoddal? Nakláncot csináltok neked, vagy mi? Mindegy. Nagyon aranyos figura. Én nagyon sok idejére be akartam szerezni. Azt hiszem, hogy az LPS YouTube-ból közül a palatás én láttam, van, akinek ez az avatárja, szóval végre tudom csodálni az avatárját itthon. Itt. Wow. Szia! Szóval a Klein-nek a szerzeményei Instagramról. Ez az 5 darab. Mindegyik gyönyörű szép állapotban van, szóval iszonyatosan örülök neki, és hát elég jól csokoltak, szóval lehet, hogy ettől a webból nőtől, vagy hát mondva fogok rendelni. Nem fogom spoilerezni azért, egyáltalán nem rosszból, hanem azért, mert nem akarom, hogy bármi probléma is történhessen. De őket szépen most a magamévá teszem, úgy írtam, rájuk írjam az albetűt, tudjátok. Igen, mert az én jeleim. Az O. Na. Most majd érkezem a következő csomaggal, de érted, nektek így, úgy mondva, raktam, de tudjátok. Újra eltelt pár hónap. Igen, kibontottam őket, nem bírtam ki. Úgy, mint az előzőnésem. Ott is ki kellett őket bontanom, annyira cukik. Szóval nézzük, hogy mit rendeltem jófogásról. 3 darab picurka figura, szóval nézzük. Az első az ez a kis zsiráf, vagy nem tudom. Írjátok meg, ha nem tiltja le a YouTube kommenteket, hogy ez milyen állat. Nagyon cuki, és csak a kis csukik a saját. Szóval nagyon aranyos, és örülök, hogy be tudtam szerezni.
így, amikor igen bejöttem a fürdőbe, mert most itt volt kezem. A következő figura nem más, mint a cica! Helóka! Szóval neki nem mozgatható fejet, mert ugye olyan, hogy így a nyelvét tudja nyújtgatni, nagyon kis aranyos. Ezt a figurát már, jaj, régóta kinéztem magamnak, szerintem nagyon aranyos, de ezek mik? Ez itt mi? What is that? Mindegy, nagyon cuki figura. Szóval örülök neki. Az utolsó nem más, mint ez, a kis tengeri malac féleség. Nagyon örülök, hogy be tudtam szerezni, és eredetinek is tűnik, szóval mind a 3 eredeti, ebben nagyon nem vagyok biztos, szóval ennek az anyaga nagyon fura, nem tudom mik ezek a lábán, szóval róla nem tudom eldönteni. De viszont mindegyik nagyon szép állapotban van, és ha most nem haragszatok, jövök majd a következő rendeléssel. Mondom, na pá! Megkaptam a következő rendelési csomaggal, ami nem máshonnan jött, mint... honnan jött? A Wateráról. Szóval értek, Watera. Szóval igen, az utolsó helyszín nem más, mint a Watera. Szóval mutatom is, hogy miket szereztem. Az első figura nem más, mint... ez a, nem tudom milyen állatú szintén, de ez is nagyon aranyos, és nagyon örülök, hogy be tudtam őt szerezni, szóval iszonyatosan örülök neki, és nagyon aranyos. A következő nem más, mint... ez egy csibe, aki nagyon-nagyon cuki. Mutatok pár közelét, hogy meg tudjátok nézni. Nagyon aranyos. Szóval van egy ilyen kis cuki majom, aki nagyon-nagyon aranyos, és eredeti mind a 3 különben. Az utolsó nem más, mint pedig ez a kutya. Nem tőle is volt egy kis közelít, hogy meg tudjátok nézni. És akkor hozom a mai szerzeményünket, hogy ma, úgy mondom, ők lettek 4-en Wateráról, aztán mik lettek Jófogás és Instagramról. Na pá! Szóval ők lennének összesen, amiket ebben a videóban beszereztem. Ha nektek valamelyik nagyon-nagyon tetszett, akkor ezt írjatok meg kommentben. És hát igen, ilyen ez a videó. Na, sziasztok!